reggelt, indulunk a Mauritán határa, ami tegnap nem látszódott, hogy itt az óceánparton van a szállásunk, és aranyos bungallóban aludtunk. Nagyon szép hely. Ez a parkoló tele volt dolgos autókkal, de hát már mindenki elment. Lassan készülünk. De amúgy még maradtak. Van még itt 3 bamakos autó, akik itt vannak, úgyhogy nem aggódunk, csak odaérünk időben. Zungangishilana Jerusalema ikayalami ilonoloze uhambe nami zungangishilana dawo yami ayikholana. Megyünk a Mauritán határon pénzt váltani. Dawo yami ayikholana buso wami awukholana ilondoloze zuhambe nami ilondoloze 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 zungangishilana dawo yami ayikholana buso wami awukholana ilondoloze zuhambe nami dawo yami ayikholana buso wami awukholana ilondoloze zuhambe nami. Van a helyi fixer team. Jerusalema ikayalami ilondoloze uhambe nami zungangishilana Jerusalema ikayalami ilondoloze uhambe nami zungangishilana dawo yami ayikholana buso wami awukholana ilondoloze zuhambe nami. Jerusalema ikayalami. Reggel úgy döntöttünk, hogy a túraútvonalnak is van egy kis 4x4-es szakasza, úgyhogy
hogy belevágtunk a sivatagba. És most nagyon ott vagyunk. Most nagyon ott vagyunk. Ennél jobban nem lehetnénk. Szeretném mutatni, hogy itt volt egy düne, jöttünk 80-nal, ugrottunk, repültünk, és ott leérkeztünk. Hát betört a hátsó ajtónk. يلا ونيرزن يا رامو درت السمغور عدور يلا ونيرزن يا رامو درت السمغور يا رزات غن هازين وفايت مازر ترتي مكان يوم صوري يا رامود إن غاتا وتيري فيه بروايل تايرزا Sziasztok! Na, szóval most már Mauritániában vagyunk. Egy kicsit lemaradtam a videó készítéssel. Átérkeztünk Mauritániába, nagyon jót bivakoltunk. Hol is? Boula Noir, azt hiszem ez volt a bivak neve, kempingeltünk. Utána másnap elindultunk offroadozni, és egy dűnén ugrottunk egy szép nagyot, nagyjából 80-nal mehettünk. Sajnos betört a kocsi hátsó ablaka, úgyhogy ezért tegnap nem a B2 Beach-re mentünk, ahogyan az itinerary írta, és mindenki a B2 Beach-en volt, és ott kempingezett, hanem előre kellett jönnünk egy nappal Nouakchotba, hogy valahogyan megoldjuk az autó problémát, mert sajnos az ugratás során ez itt betörött. Szélvédőcsere jött. És igen, szélvédőcsere jött szóba, és azért jöttünk előre, mert itt van Isuzu szerviz, vagy hát igazából bármilyen alkatrészre nagyjából itt számíthatunk, de most lehet, hogy egy ilyen tákolós megoldással megoldjuk, hogy egy gumimatracot felfújjunk oda, és akkor talán az kitömíti a lyukat. Meglátjuk. Úgy tűnik, egyelőre megtaláltuk a megoldást, aztán hamarosan jön a tesztkör. A felfújhatós matrac. Milyen szolgál. Hát mindjárt kiderül, megyünk egy kört a városba. Kipakoltuk az összes motyónkat. Jöttek a srácok, kertészek, osztogatjuk a Coca-Colát, és rendkívül boldogok tőle. Meglátjuk. Itt vacsoráztunk egy nagyon jót a Fantáziában. Az a neve, hogy Fantázia. Tök jó kaják voltak egyébként jó áron. Ez itt egy nouakshotti bolt. Van itt minden. Mindenből csak óriásiak vannak. De Clint látta. Az utcán pedig olyan autók, aminek ajtaja sincsen. Csoda, hogy megy. Egy csomónak hiányzik a lámpája. Tehát este nincs világítás, mert a lámpa sincs a helyén. Azért ilyet itt Afrikában
találni, és ilyet látni. Ez durva. Érdekesség még így Mauritániáról, hogy nagyon nagy a szegénység. Már amikor beléptünk az országba és a táborba értünk, ott már a biztosítással foglalkozó fiúk is, akik igazából csak a feladatokat végezték, ők is mondták, nagyon ragaszkodtak a borravalóhoz, illetve amikor elkezdtünk ajándékozni, osztogatni egy kis faluba, ott konkrétan ütötték az ablakot, és verték az autó oldalát, hogy még, követelőztek. Egyszerűen követelőztek. Aztán amikor beértünk ide a fővárosba és tankoltunk, akkor a 3500 ogulya helyi pénz helyett 7001-et akartak kérni. Hát szerencsére résen voltunk és figyeltünk, de hát nem egyszerű itt a helyzet, az biztos. عدر يلا والنشر زن يا رامو درت السمغور عدر يلا والنشر زن يا رامو درت السمغور يا رزات غنها زنوفا يتمازر ترتي مكان